Szabad! Tessék elfoglalni. Halló! Henriette! Henriette! Kedvesen! Jöjjön! Tessék elfoglalni. Henriette, itt vagyok, itt vagyok. Nyugodjon, nyugodjon. Jöjjön, tessék elfoglalni. Helyet, nyugodjon. Tessék? 12 vagy. 12 tessék elfoglalni. A 12 B-sek! 12 B! Tessék helyet foglalni, beszéljük meg. 12 B! Beszéljük meg. Jönnek! Miért Jönnek! jutott idáig? Jönnek a 12 B-sek! Kedvesek, jönnek. Beszéljük meg. Semmi probléma. Semmi probléma. Jönnek. Kijönnek nagyon. Kedvesen, magyarázza el, ez a 12B. Ne mondjak, doktor úr, ne mondjak ki a nevüket! Nem mondom, de magyarázz el akkor, hogy kik és mik ezek. 12 12B. 12 B.